Köszöntöm a kedves nézőinket, vagy hallgatóinkat. Mi vagyunk a Törjön út dicsőítő zenekar, dicsőítő projektnek az egyik alapemberei, vagy pár alapembere, és azért gyűltünk mi ma össze, hogy beszélgessünk. De nem is akármiről, azt lehet, hogy még mi se tudjuk, hogy miről. Túlságosan bízunk abban, hogy itt a kismondókánk az úgy meghozza ezt az ikletet, de hogy beszélgessünk arról, hogy hogyan is dicsőítünk mi, miért is dicsőítünk mi. Nem megmondó emberek szeretnénk lenni, csupán talán a tapasztalatainkat megosztani, mert azt vettük észre, hogy ilyesfajta szociális média jelenlétben hiány van a környezetünkben. Nem biztos, hogy mi leszünk azok, akik a legjobban fogják ezt pótolni, viszont törekednénk arra, hogy legyen ilyen. Így van, így van. Én Balázs Dániel vagyok, kollégám Orosz Pál Tamás, OP. Így van, csak hogy egyszerűsítsük a történetet. És mit szólnál ahhoz, hogy bízunk benne, hogy olyan emberek is fogják ezt látni, vagy hallgatni, akik még nem ismernek, vagy nem annyira minket, és akkor kezdésből egy kicsit mutatkozzunk be, csak lazán, egyszerűen, egyértelműen. Ki vagy te? Miért ülsz itt most ezen a kanapén? Na, talán ez egy jó kezdés lenne. Hát azt, hogy miért ülök itt ezen a kanapén, ezt még magam sem tudom, de a Jóisten valahogy úgy rendelte így mindig, hogy valahogy erre a kanapéra kerüljek. Ahogy az előbb is említettem, én Orosz Pál Tamás OP vagyok, székelyudvarhelyi születésű. Talán kis abban mennék bele, hogy mikor találkoztam így először a dicsőítéssel. Nagyjából egy olyan 7.-8. osztályos koromban, tehát még bőven középiskola előtt, otthon a Kiszentterész plébánián a Halleluja zenecsoport szolgált, és egy karácsonykor éreztem magamban az elhívást elég erősen arra, hogy nem tudtam amúgy gitározni. Tehát én egy hangszeren zenéltem addig, és az is az zongora volt. Viszont, hát nem mondom, hogy tagfelvételt hirdettek, viszont mindig egy folyamatosan fluktuálódó közösség volt, mint a legtöbb átlag ifjúsági zenecsoport, és szó szerettem volna oda jelentkezni. Voltak felvételi is, tehát volt egy nagyon komoly felvételim, nagyon komoly most így a mai szemben annyira nem, de hogy akkoriban életem legnagyobb kihívásának éltem Aztán ezt meg. Komolyan is kell venni az ilyeneket, kérem Egyetértek. Hát ha akkor nem vettem volna komolyan, akkor most kivel beszélgetnél? Új, hát lehet valakivel, aki komolyabban vette volna nálad. Igen. Na és akkor ilyen 9. osztály környékén tudtam is csatlakozni, rendszeresen kezdtem el szolgálni hétről hétre, mindig pénteken próba, vasárnap Szent Mise szolgálat, ez így azért elég folyamatosan ment, viszont ahogy elköltöztem más városba, amikor lejártak a középsulis évek, amikor leérettségiztem, elköltöztem Kolozsvárra, és az ottani egyetemi lelkészségnél találtam így újra otthonra a dicsőítésben, a szolgálatban. Fontos megjegyezni, hogy így a legtöbbet szolgálni mindig énekkel, meg gitárral, tehát hangszeresen, zenével dicsőítettem. Tudjuk, hogy nem csak ez a dicsőítés, viszont nálam ez mutatkozott meg a leggyakrabban. És múltak az évek, és immáron lassan másfél éve. És megöregedtél. Hát azért még remélem, hogy annyira nem, de immár másfél éve talán, hogy elindult ez a Törjön út projekt. Én az legelején én csak annyit tudtam, hogy van ilyen, és nagyon támogattam, de talán egy olyan 15 hónapja, vagy 16 hónapja beszéltünk mi arról, hogy mi lenne, hogyha csatlakoznék én is ehhez a közösséghez, ehhez a szolgálathoz. Talán így ennyit mondanék így egy szóban, ha lehet ezt így mondani. Te? Én? Hűha. Mikor feltettem ezt a kérdést, és miközben hallgattalak, abszolút nem gondolkodtam azon, hogy velem mizu. Hát ez egy elég régi történet. Én gitározgatni kezdtem mondjuk kisváros, Székelykeresztúrról származom, igen, és az ottani zenecsoportba kerültem be, és volt egy pár meghatározó egyéniség, akik belevezettek így a templomi szolgálat, az Szent Mise szolgálatnak a világába, de
de talán nem is szolgálatnak nevezném azt, amit én akkor ott megéltem, hanem az elején még csak a zene szeretete az, ami bevonzott, mert többin valószínű, sőt szinte biztos, hogy nem jártam volna ilyen sűrűn plébánia közelébe, vagy hát voltak időszakok, amikor reggeltől estig, tehát hogy onnan keltem és feküdtem és társai, és szépen lassan különböző események, találkozók, képzésekre elkezdtünk ezzel a csapattal járni, és így kinyílt a világ. És ahogy cseperedtem, megöregedtem, nagyon szeretem ezt a szót mostanában használni. De nem releváns. Nem, abszolút. Csak az őszhajszálai számára. Hello. Én is felkerültem egyetemre, Marosvásárhelyre, és teljesen más volt megtapasztalni. Ez egy nagyon nagy kontraszt volt, amikor valóban, hát nem fiatalokul, de inkább gyerekekül, jó, gimnazisták volt a csapat nagy része otthon, azokkal próbáltunk zenélni, és amikor egy egyetemista felnőtt, vagy fiatal felnőtt közösségbe kerültem be, érződött, hogy ott már tudatosan vannak jelen az emberek. Tehát ott mindenki tényleg úgy van jelen, mint ahogy évek után már én is az előző csoportomban, hogy valóban szolgálni szeretne, és valóban a lehetőleg minőségibben szeretne szolgálni, és nagyon céltudatosan tudtunk haladni. Ez ilyen nagyon-nagyon jó fejlődési lehetőséget adott nekem is, hogy felnőjek arra a feladatra, hogy velük együtt tudjak. Itt visszakérdeznék. Miben áll az, hogy felnőttél? Tehát mondtad azt, hogy milyen voltál, mielőtt nem nőttél fel a szolgálathoz, és milyen, hogyha fel vagy nőve a szolgálathoz, de mit látsz ilyen lépcsőfokoknak ebben, ha lehet ilyet kérdezni? Hát lehet, hogy ne lehetne, mindent lehet kérdezni. Szerintem leginkább abban tudnám, hogyha ezt mérhetővé akarnám tenni, hogy vannak hullámvölgyeim. Vannak hullámvölgyeim a szakmával, a szakma. Nem vagyok, nem zenész a hivatásos szakmám, nem végeztem zene iskolát semmiféleképpen, de hogy szeretem ezt szakmának nevezni, tehát a szakmai életemben és ezzel egyúttal az Isten kapcsolatomban is. Szerintem ez a felnövésnek egy nagyon-nagyon jó mérőeszköze lehet, hogy akkor érzed, vagy veszed észre magadon ezt a hullámvölgyet, hogy van, amikor nagyon ott vagy, és nagyon érzed a jelenlétet, és nagyon bele bezsongva vagy jelen abban, amit csinálsz, és igenis van olyan, amikor egy kicsit lappangsz, amikor nem vagy a legjobb formában. És talán ez lehet egy ilyen lépcsőfok. Vagy legalábbis számomra ez ilyen. Bocs, jönnek. Jöjjenek. Kösz a választ. De hogy kezeled azt az időszakot, amikor lappangsz? Tehát tudatosan figyelsz arra, hogy igen, most lappangok, és akkor ebből majd valahogy kiszállsz? Vagy van egy módszer, hogy mondjuk, hogy szállj ki a lappangásból? Tehát, hogy ez a ghostolod a problémát, vagy teszel is ellene? Hogy ne lenne? Az a legegyszerűbb megoldás. Nem seperjük a szőnyegaras, aztán majd imádkozunk, és Isten megoldja. Én is emberből vagyok. Nagyon sokszor van ilyen lappangós, most rákaptunk erre, reméljük, hogy a hallgatók is, vagy a nézőink is, barátaink is értik. Nincs mindig lehetőségem megengedni azt, hogy lappangjak. Tehát igen, vannak, és igen, tudatosítom, hogy ez most ilyen, mert más a közérzetem, nem tudom, hangulatom, jelenlétem, de tekintettel arra, hogy van rajtam egy felelősség nagyon sok helyen, szinte mindenhol, ahol szolgálok, vagy vezetésnek különböző formái, meg hasonlók, így nem feltétlenül engedhetem meg, és engedem meg magamnak azt, hogy én legyek, aki nincs jól. Beismerem, tehát nem szeretem tagadni ezt, hogy igen, most ez van, de nem, igyekszem tudatosan kezelni azt, hogy ne ez vigye el az egész csapatnak a szolgálatát vagy tevékenységét. Nagyon sokszor nem jön össze. Nagyon sokszor nem jön össze, de tényleg törekszem. És amikor valóban összejön, akkor lehetnek ezek olyan fogóckodók, amik segítenek kilábalni egy lappangósabb időszakból. Uh-huh. Itt csak egy annyit jegyeznék, meg tudom, hogy nem kérdezted magammal kapcsolatban, hogy azért, és visszacsatolva erre,
ismerlek már annyi ideje és annyira, hogy azért látom ezeket a lappangós időszakjaidat, és nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, most csak a Törjön-útról beszélünk, semmi másról jelen esetben. Nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, viszont én azért azt látom, hogy azért az adott szolgálók és azok az emberek, akik ott vannak, ezt azért úgy látjuk egymáson, és innen is nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy ezt azért így segítjük egymást ezáltal, egymás által kikerülni ebből a lappangós időszakból, mert ahogy te is mondtad, tényleg emberből vagyunk, és mindenkinek van ilyen. Hát nem mondom, hogy számtalanszor, de jó párszor tapasztaltam azért magamon én is azt, hogy hát most nyűg volt, nem volt kedvem. Folytathatnám, meg azt is, hogy miért, de úgy valahogy a Jóisten és az a csapatnak az a szolgálat felé irányuló vágya, és az egymás mellett szolgálás vágya, ez nagyon-nagyon-nagyon ki tud venni ebből, én ezt nagyon-nagyon szeretem. Tehát néha, amikor lappangok, akkor rendesen már várom, hogy találkozom, mert tudom, hogy akkor kb. Az úgy odáig tart, és kész. Nyilván vannak kivételek, de azért ezt, amikor így utazunk jó sok-sok órát, azért jó megtapasztalni. Igen, valóban a terápiás utazások azok valóban hasznosak, nem csak ilyen szolgálatban, hanem úgy amblok szerintem az életben is. De talán ez a Törjön-útnak az egyik nagyon jó erőssége, hogy igen, nem mindig fix a zenekar. Tehát erről is beszélhetünk későbbiekben, hogy folyamatosan változnak, de azért megvan egy mag, és alapvetően a ritkábban szolgáló tagok között is megvan egy kötelék, vagy velük is megvan egy kötelék köztünk, és tényleg tudunk együtt rezonálni szolgálat közben, így hogyha csak emberi érzésekről is csak, hát igazából csak. Tehát, hogyha ilyenekről beszélünk. Wait a minute! Egy nagyon-nagyon fontos dolgot elfelejtettünk itt hozzátenni, nem a leírásba, hanem úgy a kezdésbe. Mégpedig azt, hogy egy egész népes production stáb gyűlt itt össze, Kolozsvár apra nagyja, sikerült kimondani, nehéz szó, akik felelnek azért, hogy ilyen vagány és szakmailag minőségi fényeink, meg kameráink, meg mikrofonjaink, meg mindenünk legyenek, de hogy nem csak ezért felelnek, hanem azért is, hogy melegen tartják ezt a beszélgetést, és lehet, vagy nem lehet, hogy közben fognak bedobni nekünk egy kérdést, vagy felvetést, amire ők úgy gondolják, hogy érdemes válaszolni, és a mi agyunk ezt nem járta meg. Szóval what you say, kezdjünk bele egy ilyenbe. Jó. Én meg is ragadnám az alkalmat, hogy feltegyem nektek az első kérdésemet. A zenekar nagyon sokszor dolgozik együtt olyan emberekkel, akik nem gyökeres tagjai ennek a csapatnak, és hogyan tudtok így jól együttműködni, alkotni, illetve megteremteni mindig az egymásra hangolódást? Okay. Hát azért azt ki kell mondjuk, hogy annak ellenére, hogy a Törjön-út az folyamatosan rotáló, tehát változó, megújuló, valóban, igen, ez a szakszó, megújuló szolgáló csapattal dolgozik. Tehát effektíve ketten vagyunk a zenészek közül, akik fix emberek vagyunk. Attól függetlenül még úgy válogatjuk, hívjuk, szólítjuk meg az embereket, hogy azért valamilyen szinten ismerjük őket. Tehát én nem tudok, és főleg ilyen szolgálatban azért elég nehéz olyan emberrel dolgozni, akivel egy sziánál többet életedben nem beszéltél. Kicsit ezt csak azért, hogy mindenki értse. Átlagban egy Törjön-út forgatókönyv hogy néz ki. Igen. Tehát azért nagyon fontos ebből kiindulni, hogy most azon kívül, hogy állítjuk össze, mikor, hova megyünk, stb. Ezen kívül a megérkezéstől fogva a tényleges szolgálat kezdetéig körülbelül egy olyan nagyon max 6 óra, nem tudom, volt-e? Legjobb esetben. Tehát, hogy van amikor igen, egy, igen. de hogy... Van, igen. Vagy van olyan, hogy 2 perc. Hát igen, arra is pontosan. Szóval nem áll túl sok idő rendelkezésünkre, és emiatt azért
igyekszünk olyan embereket meghívni, akikkel azért tudjuk, hogy így tudunk dolgozni, vagy ha nem is éppen csettintésre megy minden, de azért nagyon fontos, hogy flottul tudjon működni, egy szavakba tudjunk kommunikálni, stb. Nem azért, mert nem szeretnénk több időt tölteni egymással, csupán így adja ki a lépés. Mert azért ritka, hogy egy olyan helyszínen legyen Törjön út, szerintem nem is volt, vagy nem tudom, lesz-e, vagy valami, hogy mondjuk az azt megelőző 3 napban mindegyütt vagyunk ugyanott, és egymásra tudunk ténylegesen nagyon hangolódni. Hát igazából volt, csak akkor meg is szenvedtük azt Igen, eléggé. de az meg megint más miatt volt, tehát Igen. hogy az más céllal voltunk ott együtt. Nem tudom, hogy ez kielégítő válasz volt-e, de hogy ez egy fontos szempont. Igen, sokszor nehéz, leginkább azért nehéz összehangolni, mert sokan vagyunk Erdély, vagy Magyarország, ez azért nagyon erős szó, Kárpát-medence, de hogy minden tájáról, és nehéz összehangolni, hogy valóban össze tudjunk gyűlni, egyet próbálni, vagy hogyha a próba az túl nagy kérés, de hogy legalább egymásra hangolódni valóban, úgy azt megelőző napokban, hetekben, vagy bármi hasonló. Ezért van ez, hogy ott a helyszínen. De azért van a zenekarnak egy dicsőítés előtti szokás, amivel így ráhangolódtok a muzsikálásra. Hát imádkozunk. Én ezt annyiba kiegészíteném, hogy hát nem mondom, hogy újabban, de így a 2025-ös évtől próbáltunk egy, hát ha nem is önátadó, de mindenképpen egy felajánló imát megejteni, átimádkozni így a szolgálatok előtt közösen, ami mondjuk nem csak annyiból áll, hogy elmondunk egy mi atyánkocskét üdvözlégyet, hanem én inkább ezt úgy mondanám, hogy az imába próbálunk egymással hangolódni a legjobban, és én bizton állíthatom, hogy eddig ez a legjobban bevált módszer, ami segítette az egymásra hangolódást. Igen, és ebből a szempontból például a soundcheckek, a hangbeállások is sokszor nagyon érdekesek tudnak lenni. Tehát, hogy tekintettel arra, hogy mindig fülesbe játszunk, miután már a technikusunk az alapbeállításokat megcsinálta, mi behúzzuk a szinteket magunknak, és elkezdjük próbálni a dalokat, vagy megnézni részeket, ahol vannak valami különlegesebb dolgok, vagy szeretnénk változtatni rajta, vagy valamit behozni. És sokszor már ezek ami papíron soundchecknek számít, és máskor, vagy máshol én nem tapasztaltam azt, hogy egy soundchecket így megélek, de többször érzem azt, hogy ott, ahogy ott vagyunk egy nagyon erős szakmai momentumban, ott már annyira együtt tud rezonálni a csapat, hogy megtörténik ez, és már a soundcheckünk lehet ilyen formán egy ilyen nyitás felé, hogy egymásra hangolódjunk még jobban. Említitek itt a soundchecket, én azt hiszem, hogy nem tudom, hogy hogyan néz ki így egy napotok olyankor, amikor készültök egy ilyen zenélésre. Ezt meg lehet kérdezni, hogy mennyi idővel találkoztok előtte, vagy hogy pontosan mennyi idővel előtte történik meg ez az ima, amit erre a célra... Meg lehet kérdezni, de mi se tudjuk pontosan. Hozz egy konkrét példát. Hozok egy konkrét példát, Zetelakát, igen, pont Zetelakát akartam. Október is be volt, ugye? Igen, azt hiszem. Úgyhogy nem olyan rég. Ha abból a napból indulunk, maradjunk annyiban, én nagyon szeretek úgy mindig a legtöbb helyre, ahova csak tehetem, kicsit hamarabb megérkezni, mint amennyivel kell. Ez lehet egy negyed óra, 5 perc, ahogy sikerül. Például az Zetalakán úgy indultunk, hogy a társaság legkésőbb tagjai érkeztek meg a legkorábban, kb. Fél órával hamarabb, Csukja és Erik. Innen is hatalmas gratuláció nekik. Szentgyörgyről és Csíkból. Igen, jó távolságról. És találkoztunk szerintem a 11-es mise után, így voltunk ki, vagy a 11-es mise után, hogy legyen, aki tudjon fogadni. Már hogy egyházi személy a helyszínen. Úgyhogy kb. 12-re érkeztünk meg. 12-kor ott megtörténtek az ilyen üdvözlések, megtörténtek az ilyen találkozások, megittunk egy kávét, onnantól kezdődik a legjobb rész mindig, hogy mindent be kell hordani, ennél csak egy jobb rész, amikor mindent ki kell hordani.
látszik az embereken ez a motiváció, amikor be kell hordani mindent, akkor mindenki mindent megfog, svízik, akkor ki kell hordani, már mindenki olyan fáradt, hogy csak így szépen lassan egyesével. Na, tehát ez a rendje, ez a módja. És javíts ki, ha nem jól emlékszem, elkezdtünk behordani, és az alapdolgokat, ami abban merül ki, hogy hangfalak, állványok, keverőpult, stageboxok, mindenféle ilyen nagyobb dolog, azt közösen rakjuk föl, tehát az összes zenész és a hangtechnikusok, és akár a vetítéstechnikusok is, és utána, miután ezek így a helyére kerültek, és tudjuk, hogy minden jól működik, például a Zetalakán volt pont a konkrét példát hozva, az, hogy egyel kevesebb állvány, hangfalállvány volt a kelleténél, senki nem tudja, hogy na mindegy, egyel kevesebb volt, és pont ezért csináljuk az ilyeneket közösen, hogy ha valami hiányzik, vagy valami nincsen, akkor lehessen megoldani. Aztán Dani meg is oldottatta a helyzetet. Táti megoldotta a helyzetet. Igen, a szüleid megoldották a helyzetet. És amikor ezek így mind a helyükre kerültek, és minden így szépen megszólalt, ha mondhatom így, akkor a zenekar elkezdi a saját kis kuckóját kialakítani, fölrakja mindenki a saját hangszerét. Itt, aki igényel például arra időt, hogy a saját hangszerébe azért még kicsit el akar mélyülni, mert a részeit nem tudta megnézni, mert azért úgy törekszünk arra, hogy azért egy héttel, vagy amennyivel sikerül úgy hamarabb megbeszélni, kiközölni azt, hogy milyen dalokkal fogunk dicsőíteni, és hogyha valaki arra szorul, hogy a részeit még nézze át, vagy valami ilyesmi, annak hagyjunk időt, mindenki más segít a másiknak, hangszereket fölrakjuk, mikrofonokat, mikrofonálványokat, bekábelezzük az egész történetet, és amikor minden megvan, akkor dőj drumul, és szólunk Eriknek, hogy ugye te is kész vagy Balázsnak vagy, aki az adott hangtechnikus éppen, és kezdődik a hangbeállás, ez nagyságrendileg egy 20 perc, fél óra, minden hangszert megnézünk közösen, majd együtt, és onnantól kezdve nekünk átlagban én úgy szoktam kérni, hogy azért 2 óránk legyen. Hogy meg is nézzük a részeinket, mindenki a sajátját, meg aztán közösen, és ezáltal egymásra is tudjunk hangolódni, meg itt is ugyanaz az esély fennáll, hogyha valami nincsen, gitárhúrtól elkezdve zongorálványon keresztül bármiről beszélhetünk jelen esetben, akkor azt mind meg tudjuk oldani. Utána egyet ettünk, vagy eszünk. Ez fontos, tehát eszünk. Fontos, a táplálkozás az fontos, igen. És attól függ, hogy még mennyi időnk marad, visszamegyünk-e próbálni. Ha nem, akkor én nagyon szeretem azt, hogy közvetlen szolgálat előtt legyenek ezek a szolgálói vagy szervezői imádságok, nem tudom, hogy mondjam, de hogy ez a közös imánk úgy azért fixen a szolgálat előtt egy órával, fél órával legyen, attól függ, hogy mennyi időnk van, és milyen hosszú tud lenni ez az egész. És ahogy az lejár, hát nagyon max egy pisi szünet, WC szünet, és mindenki áll be a helyére, és kezdődik. Igen. Szent Mise, szentségimádás, vagy éppen ami kell. És Zetelakához, hogyha már így konkrét példát hozzunk, én hozzátenném, volt egy nagyon különleges momentum, amikor lejárt a konkrét törjönút, a szolgálat, és lehetőségünk volt leülni az ottani fiatalokkal, ifi zenészekkel, ifi csoporttal, kb. 30 is. Hát, jó sokan voltak. Jó sokan voltak, mi is meglepődtünk. Kántor úr is ott volt. Igen, Kántor úrral, Papbácsival, mindenkivel egy közös beszélgetésre, kicsi eszmecserére, hogy mi van velük, hogy vannak, mi az, amiben esetleg mi tudunk segíteni, vagy egyáltalán egy ilyen nagyon jó nyitás, egy nagyon személyes, jó kis, annak ellenére, hogy rengetegen voltunk, egy nagyon családias beszélgetés tudott kialakulni, és minden fáradtság, meg az, hogy még ki kell pakolni, ugye tudjuk, hogy ez milyen, de hogy annak ellenére nagyon-nagyon sokat adott, nem csak az ottani fiataloknak, de szerintem az akkori Törjön csapatnak is. Abszolút. Úgy érdekesek ezek, hogy mikor, hol van egy ilyen rendhagyó momentum, így a Törjön utak kapcsán,
hogy például ez a beszélgetés, vagy bármi hasonló, amikor megtörténik, vagy amikor valami baki van, azzal hogy dílelünk, vagy mit kezdünk vele. Azért jók ezek a rendhagyó momentumok, mert aztán ezekből születnek a szokások. Nem tudom, emlékszel-e, de az első Törvényút külön kiadás, az a Szent Mise volt, egy Szent Mise szolgálat, az volt a külön kiadás, hogy Szent Misén szolgáltunk, mert ugyanúgy dicsőítő koncertnek indult ez a projekt még tavaly áprilisban, és akkor úgy gondoltuk, hogy na, akkor csak maradunk ugyanazon a vonalon, aztán a Jóisten úgy intézte, hogy a Szent Mise szolgálat már alap része a Törvényútnak. Igen, ez Gyimesben volt, ugye? Gyimesben volt, igen. Innen is köszönjük Mazai Tihamér atyának, Igen, hogy kinyitott minket. Az volt az én első Törvényútam. Igen. Az több szempontból is vicces volt így az elején. Tehát ott gitárom tönkrement, vetítő feladta a harcot, laptop feladta a harcot, és végén egyszer gitárral, egy fuvolával és 2 énekkel. Igen. Nagyon érdekes helyzet volt, mert én ugyanúgy nem szoktam gitár nélkül énekelni, nem zárkózom el tőle, de hogy nekem is furcsa, mert nem azt szoktam meg így a sok éven át. És akkor mondta Dani, hogy ha már eljött, akkor ne jöjjön el potyára, adjam oda az enyémet. Én mondtam a legnagyobb természetességgel, hogy vigyed, ereszed, nyomjad, én itt megállok. Nem tudom, nagyon fura volt, de nagyon élveztem, csak fura volt. Igen, így nagyon out of context téged gitár nélkül látni, így mikrofon előtt. Szerintem is, de jó volt. Igen. Amikor először hallottam a Törvényutat tőletek, mint név, akkor az Itt a szívem című zenére asszociáltam. És azt szeretném kérdezni, hogy van a név megszületésének ehhez a dalhoz köze, vagy ez tőletek ered tulajdonképpen? Hát az élő víz a Jóistentől ered, aminek utat kell törni. Bocsánat, ezt akartam mondani? So deep. Azt hittem, hogy beloptam, Nem. De mondj egy nyugodtan. Nem, hát véletlenül sem, hogyha ilyen mondatba kezdesz bele, akkor tiéd a pálya. Nem. Igen. Van köze a Dobner dalhoz. Viszont nem tőlünk ered. Emberi szinteken. Ez, mint sok minden más, ez is, csak akkor itt most kitérjünk egy kicsit erre, Tölgyesi Erik és Boldi Tihamér barátunknak a tollából származik. Nagyon a szívükhöz nőtt ez a dal, az Itt a szívem, és abból ragadták ki ezt a lényeget. És közben megállt az egyik kameránk, de már ezt a mondatot befejezem. Abból ragadták ki ezt a lényeget, hogy igenis menjünk, és csináljuk, és legyen valami. Nekem őszintén első hallásra nem tetszett. Én borzasztóan szkeptikus voltam ezzel kapcsolatban. El is mondtam nekik, de ők kötték az ebbet a karóhoz, és milyen jó, hogy ezt tették, és milyen jó, hogy nagyon sok mindennel ezt teszik. De nekem kicsit ilyen agresszívnek tűnt. Van, aki mai napig, bocsánat, közben szólok, van, akinek mai napig ez az asszociációja. Hogy... Igen, hogy mi vagyunk a törősök. Aztán meg szépen elmagyarázunk, és mindenki megérti. Hogy... Igen, bízunk benne, de... Hogy nem egy rock metal koncertet szeretnénk. Nem. Bár lehetne, és... Azért nekem ez is tetszik. Nekem is, szó se róla, ez az igazi, ami a szívemhez nő stílus, kérdés nélkül. Tehát ezt a Dobner élés dalt, ezt ti muzsikáljátok, ti hogyan viszonyultok ehhez, vagy milyen érzések vannak bennetek ezzel kapcsolatban? Hát pont ezért, mert van valami, én nagyon szeretném, hogy legyen egy saját szerzemény, ami ihlette volna ezt a történetet. De hogy van valami ilyen kifort, és ilyen gyönyörű, mert nagyon-nagyon-nagyon szép az a dal. Nagyon-nagyon, mind szövegileg, mind zeneileg nagyon-nagyon-nagyon szívhez szóló tud lenni, és hogyha ügyesek vagyunk, akkor meg is tudjuk úgy szólaltatni, és hogyha már ezek azt mondjuk, hogy igen, mi vagyunk, hogy mi akarunk lenni, vagy ezt akarjuk képviselni, akkor tegyük rá ezt a jó kis pecsétet. Ezt a jó kis pecsétet igenis tegyük rá. És csat, és törjön út. Igen, ezt mindig így szoktuk mondani a dobos kollégáknak, aki most hát itt a kamerák mögött ügyködik, hogy
a fülébe, az MD-be hallja, amikor van ez a jó kis két leütés, és akkor csat-csat, és jön az, hogy élővíznek törjön út. És ez mindig egy ilyen meghatározó, konstans elem. Annak ellenére, hogy lehet most már egy kicsit meguntuk, akkor a magam nevébe beszélek. De hogy igen, ez is érdekes, hogy... Nehéz az F-et fogni, vagy mi? Teszek kápot. Ne gonoszkodj. Most, hogy a harmadik kameránk is visszatért a fagyról, hello, így valahol ott maradtunk el, hogy dalok. Ugye itt a szívem kapcsán meg mi egymás. Lehet érdekes lehet az, hogy mi alapján válogatjuk a repertoárt egy-egy alkalomra. Szentmisében mi az, ami prioritás, szentségimádáson, vagy egy dicsőítő koncerten, vagy egy imaesten, mi az, ami meghatározza azt, hogy milyen dalokat teszünk be, vagy mi alapján tanulunk új dalokat esetleg? Mennék a legegyszerűbbtől. Márhogy megoldásában egyszerűbbtől, a Szentmisétől. Az fix. Az fix, igen, az azért egyszerű, mert az fix. Tehát az vagy egy adott ünnepkörhöz, vagy valamihez, de hogy egy adott ünnephez, de hogy az azért kötött. És ott egyszerűbb a dolog. Hát mert a liturgiából abból nem engedünk. Abból ugye? nem, abból. Tehát, hogy ez... Csak is liturgikusan is Istennek tetsző módon próbálunk szolgálni, mint a Szent Misében, mint bármilyen szentségimádásban, vagy dicsőítésen. Ezen kívül vannak olyan meghívásaink, amik tematikusak. Tehát például volt, ha jól emlékszem, gyászfeldolgozós, most 2 hét múlva lesz egy küldetés, misszió orientált szolgálatunk, úgyhogy azért itt se olyan nehéz. Itt igazából például, hogyha van egy ilyen 2,5 órás, 3 órás szentségimádás, ami mondjuk most volt minden szenteknél, az például kicsit nehezebb, hogy ahhoz kapcsolódó tematikus dalokkal kitöltsünk annyi időt. De Istennek hála, azért ismerünk egy pár dalt, és valahogy mindig megoldjuk. Nagyon fontos azt azért így kihangsúlyozni, hogy azért, ahogy az előbb is mondtam, így megkapják a zenészek azt, hogy most mit fogunk zenélni, kb. De mit szeretnénk zenélni elsősorban? Mit szeretnénk, igen, nagyon jó kifejezés. Viszont így a Törjön út fennállása óta nagyon szépen megfigyelhető egy ilyen exponenciális növekedés abból a szempontból, hogy mennyire tudunk a Szentlélekre hallgatni dalválasztás közben, vagy így bármivel kapcsolatban egyébként szerintem a szolgálaton belül. Úgyhogy mindig van egy ilyen adott 6-7 dal, ami stabil, mondjuk inkább 4-5. 4-5 dallal egy 3 órás szentségimádást lazán le lehet muzsikálni. Igen, na például ebben kicsit eltér a nézőpont, mert mivel, hogy ez egy vándorszolgálat, ha talán hivatkozhatok rá így, fontos az, hogy sokat ismételjünk refréneket, szakaszokat, hidakat, Bridget, igen, bármit, és ne a szövegbe változtassunk, hanem a zeneiségbe. Viszont azért nem lehet egy 6 órán keresztül azt énekelni egy Jesua. Lehet. Pontosítanik lehet. De azért arra is próbálunk figyelni, hogy a dalokból se vesszen ki a lélek. Én saját bőrömön tapasztaltam azt, hogy egy időig annyira túljátszottunk 2-3 dalt, hogy hát nem mondom, hogy herótom lett tőle, de hogy úgy éreztem, már nem tudom beleadni az enyémet. Köhöm, Jesua. Igen, köszönöm. Nem akartam tárgyasítani. Viszont azzal, hogy én nem tudom az enyémet beleadni, úgy érzem, hogy lebontom azt a hidat, lebontom azt a kapcsolódási pontot, vonalat, amivel a hívek a mi szolgálatunkban a Jóistenhez tudnak kapcsolódni, úgyhogy én ezt nagyon fontosnak tartom személy szerint. Más szempont, tényleg azon kívül, hogy a Szentlélek mire vezet, és hogy mi jöjjön. Talán hát vannak bizonyos dalok, amiben ugye a hang nem akadály, mert hogy a hang nem az akadály, de azon felül, hogy
ha minden dal be van gyakorolva ebbe az előbb említett 2-3 órába, azért igyekszünk mindig azokra a dalokra ráfeküdni, amiket nem játszottunk olyan sokszor, vagy teljesen újak mondjuk, mert azokra azért ráfér a gyakorlás, tehát sokszor el is szoktuk poénkodni így a közös imánk végén, hogy jó próbát. Nem mondanám, hogy ez kulisszatitok, ez csak fun fact. Ezt viccből azért így elmondjuk, hogy jó próbát, de tudjuk, hogy az ott azért sokkal több minden történik, mint egy jó próbán. Igen, és sokszor az, hogy pont az ilyenek, amiket nem készítünk be előre dalok, amik csak úgy közben akár egy imára reflektálva, vagy azt tovább víve jönnek. Igen, és amikor csak visszaszabadság, és MD szempontjából azért valamilyen szinten kontroll alatt van, hogy egybe mozogjon a csapat, de hogy teljesen az, hogy olyan zenei kavalkád tud létrejönni egy nagyon egyszerű 4 akkordos dalocskából, hogy ezek azok, amik később szokássá válhatnak. Igen. És teljesen beintegrálják magukat a repertoárba, anélkül, hogy mi ezt tudatosan akartuk volna. Tehát én, amire most nagyon hajtok, és nem is mondtam neked, ez, ami múltkor játszottunk, az a Holy, hogy van? Szent vagy, igen. Igen, az Te vagy szerint... a Szent Háromság. Igen, nem tudok magyarul, de hogy az, abból egy zseniális történet alakult ki a Madéfalvi szolgálaton, és azt vinni kell. Azt vinni kell. Azt amúgy nagyon élveztem, azt azért én is kihangsúlyoznám, hogy amikor ment a szakasz, tényleg ott kérés is volt az talán, hogy sokat ismételjük a dalokat, hogy ismerjék meg a hívek, és nagyon tetszett, amikor így a zongorán elkezdte játszani, csak így random azt csak akkor én egyből oda néztem, hogy wow, ez kell, és akkor nagyon viccesen kommunikálunk. Vagyis szerintem nagyon vicces lehet. Én nagyon vicces élvezem. Az egész elég túlzás. Érdekes, jó? Érdekes. Ki, ahogy hívja. Én nagyon élvezem. Csak azért is, hogy megmagyarázzunk itt fogalmakat. Az előbb itt mondtad, hogy MD, azt kérlek fejtsd ki, hogy mit is jelent, ha már te mondtad. Most magyarul vagy angolul? Kérlek magyarul. Jó, ez hát szakmailag ez a zenei rendezőnek, igen, a zenei rendezőnek a megfogalmazása. Ez gyakorlatban úgy néz ki, hogy tekintettel arra, hogy mindig fülmonitorral játszunk, így megvan az a kényelem, hogy előttem van, mivel én nem éneklek, és örülnek, amikor nem éneklek, akkor előttem van egy mikrofon, és szerkezetileg, dinamikailag, stb. Folyamatosan tudok duruzsolni itt a hölgyeknek, az uraknak a fülébe, és ezáltal igyekszem egybe tartani az egész történetet. De itt tekintettel arra, hogy OP barátom előtt olyan mikrofon van, ami kifele is szól, tehát a hívek fele, így ő nem tudja ezt a feladatot minden esetben, van, amikor 2 mikrofont kap, de minden esetben nem tudja ezt teljesíteni, és szoktak itt nagyon-nagyon vicces. Most már vicces, akkor ezért szóltam az előbb közben, mert akkor nekem abszolút nem vicces történetek kialakulni. Nekem sem vicces egyszerre gitározni, énekelni, erre a kettőre nagyon összhangba figyelni, és még arra is, hogy mit mondok, és arra is, hogy te vajon ezt úgy felfogod-e, hogy amit én mondok. Nem mondok, igen, csak úgy próbálok jelezni. Tehát ezt el lehet képzelni úgy, hogy állunk egymással szembe, megy a dal, és akkor nézem, hogy OP valamit nagyon. Közben gitározik, és akkor integet. És integet még egyszer, és kérdem, mi az? Nem értem, és akkor például most kezdtem, hogy szakaszt? Nem. Refrént? Nem. És közben énekel, és megy a történet, és akkor fokozzuk? Nem. Na, de igyekszünk. Van, amikor, és nekem ezek a kedvenc pillanataim, hogyha csak a kettőnk ilyen kapcsolatát nézzük, van, amikor így kapásból minden MD, meg minden más külsőség, meg technika nélkül egymásra hangolódunk, és egy akkorddíszítést, vagy pörgetést, vagy váltást, vagy akármit azt egyszerre csinálunk. Én ezekért élek-halok. Tehát, hogy ez akkora, nem tudom, zenei extázisba tud hozni, hogy nagyon-nagyon-nagyon jók. Igen, olyankor nagyon kell figyelni, hogy ne kezdjünk el örvendezni, hogy ez milyen jól sikerült, mert akkor a következőt biztos elrontjuk. De azért van egy ilyen összenézés. Én még a kettőnkén kívül megjegyezném a Csukja barátunkkal való jelzéseket.
Csukja így a Törjön útnak a hangtechnikusa, vetítőtechnikusa, perkúciósa, billentyűse, énekese, gitárosa, mindenese. Multitalentált. Igen, eléggé ügyes és szeretjük Csukját. Csak ő úgy újabban a földet szereti nézni. Bármit csinál, a földet nézi. Ott a kotta nézi a földet. És vele van egy olyan szitu, hogy mindig kell rugódjam. Tehát szegénynek volt olyan, hogy a szolgálat után oda kellett menjek, és bocsánatot kellett kérjek, hogy ne haragudj, ha már kékre rúgtam a lábadat, de valahogy ide kellett volna figyelni. Na, úgyhogy innen is. Igen, Csukja, figyelj. Igen, hát fejlődünk. Szépen lassan, ha így, ha úgy, de fejlődünk. Igen. Ha másban nem a rugdosásban, de ugye ez lehet ez a Törjön útnak a szeretett nyelve. És akkor igazán hülyek leszünk a nevünkhöz. A lábakat törünk. Jó. Honnan kanyarodtunk itt a repertoártól? Igen, a repertoártól. Akkor here we go again. Yeah. Visszatért a kameránk egyenesen a jégkorszakból, és bízunk benne, hogy ezúttal egy pár percnél tovább fogja bírni. De akkor mit szóltok azért, hogy visszarázódjunk ebbe a történetbe, akkor halljunk valami külső szemléletet. Fontos megjegyezni, hogy ugye hát a technical crew az most elég sok emberből áll, de itt van közöttünk a fő rendező, meg technikus urunk Dunkler Krisztián személyében, hangfénytechnikus, illetve a Törjön út egyik dobosa, és megbombáz most minket kérdésekkel. Nekem az lenne a kérdésem, hogy mi az az indítatás, ami ez az egész projekt mögött létrejött. Azt ugye tudom, hogy Tihamértól, meg Eriktől származik főleg ez az egész ötlet, de bele tudtok-e avatni esetleg abba, hogy mi volt az ő gondolatuk az mögött, hogy létrejöjjön a Törjön út, meg hogy hogyan működjön a Törjön út, és hogy esetleg ebbe, vagy ehhez az ötlethez ti hogy csatlakoztatok? Köszönöm a kérdést. Lehet, hogy most Tihamér és Erik meg fog kövezni. Bocsi, boys. De én, ha jól emlékszem, és lehet, hogy rosszul emlékszem, jó, tehát ezt meg lehet vétózni utólag, akármikor. Hogyha jól emlékszem, akkor ők nem egy ilyen szintű, vagy ilyen stílusú projektet álmodtak meg. Csupán egy zenei szolgálatot. Ugyanis a Kegy Egyesület, aminek mi is a részét képezzük, az eredetileg az egy szolgáló zenecsoportból, egy Sepsiszentgyörgyi, igen, nehéz a magyar nyelv, zenecsoportból indult, és abból nőtte ki, vagy fejlődte ki magát nagyon sok mindenbe, amiből egy szelet a Törjön út is, mind olyan. Egy egyre nagyobb szelet, szerencsére. De hogy nem gondolom azt, hogy ilyen szinten álmodtak ők. Ez az elmúlt másfél év folyamán formálódott. A legelső alkalommal, amikor helyi Szentgyörgyön volt a legelső Törjön út, akkor semmi sem OP nem voltunk ott. Mert nekem először mondták, hogy van ez a történet, ugye, ahogy már mondtam az előbb, nekem nem tetszett, és akkor mondtam, hogy jó, csináljátok. Nekem erre nincs időm. És nem is volt Törjön út zenekar. Így van. Tehát meghívott Szalite zenekar volt. Kiegészülve egy-két vendégszállítéssel. Tehát, igen. hogy igen, a Törjön út az inkább mint csak egy esemény. Egy esemény volt, egy dicsőítő koncert. És eltelt egy kicsi idő ezután, ez nagyon szépen alakult, és elkezdtünk egy kicsit komolyabban beszélgetni, úgy kegyes vezetőség terén erről. És mondtam, hogy nekem ez úgy elkezdett tetszeni, de hogy nekem nincsen kapacitásom fizikailag arra, hogy még egy projektet teljes válszélességgel vigyek magamon, és nem sokkal azelőtt ismerkedtem meg OP-val egy kicsit mélyebben, tehát egy fél év forma. Plusz-minusz, amikor volt, úgy ismertük már egymást, de hogy akkor volt az első közös szolgálatunk, így hát igazából a véletlen folytán, vagy a gondviselés folytán, és mondtam, hogy itt van egy vagány ember, tehetséges zenész, lelkes, fiatal, adjunk a kezébe felelősséget. És
És talán itt a másik oldalát azt te tudnád jobban elmondani, hogy mikor megkaptad ezt a megkeresést, akkor hogyan is ment tovább ez a történet? Kb. Július végén, tavaly év, 2024. július végén beszéltünk mi erről így először, de szerintem te se úgy gondoltad ezt a beszélgetést, mint ahogy amúgy ez megtörtént. Tehát én tisztán emlékszem, hogy egy konyhába voltunk. A konyhába voltunk egy gitártáborban. Este miután mindenki lefeküdt, elmentünk nasizni szerintem, vagy valami ilyen formán történt az egész. És ott beszélgettünk egy szűk 5-6 fős társaság, és én is mondtam, hogy amúgy nagyon jó ez a sztori is, milyen vagány, hogy van ilyens. Már amúgy azelőtt mi zenei szolgálatot is teljesítettünk együtt, és nem tudom, elkezdtünk valahogy erről beszélni, te megkérdezted, én annyira éreztem, hogy ez egy hiánypótló, és egy fontos dolog, hogy egyből azt mondtam, de nem gondolkoztam ilyen napokat, heteket, hogy na most belefér-e, úgy voltam vele, hogy belefértetjük. Aztán most már lassan-lassan minden mást kell emellé fértetni, de hogy kb. Így történt ez a megkeresés. Aztán tehát vezetőség szinten továbbadtad ezt a hírt. Nem tudom, hogy köztetek mi ment le. Én tudom, hogy utána volt egy jó sok meetingem úgy az év végén, főleg Tihamérral, aki így a Kegynek az elnöke, és neki sok más ilyen hasonló projektben is van tapasztalata, és úgy látta, hogy nem az lenne a hiánypótló, hogy menjünk és szerfelett dicsőítsük az Urat templomról templomra, és városból városba. És szívekből szívekbe. Az már törjön út, na mindegy. És hanem ő úgy gondolta, hogy ezt egy ilyen nagyon durván, effektes, ilyen valami nagyon durván posztapokaliptikus témát álmodott meg. Bocsánat, ezt így állítom be, ennyire nem durva, de elmagyarázom. Neki az volt a fejében, hogy legyen egy stabil koncertsetlist, ami mindig ugyanaz, nyilván a szolgálók, zenészek változnak, viszont ő az útkereséstől a Krisztusban való kiteljesedésig tervezte ezt így bejárni, ami alapkoncepció amúgy valamilyen szinten megmaradt, bár sose beszélünk így erről, sajnos nem sajnos, de ezt úgy képzelte el, hogy mondjuk a második dalnál lekapcsolódik az összes fény a templomba. És a LED-bárok, ilyen nagy ledes csövek így elkezdenek villogni, meg nem tudom, éppen, hogy füstgép nem lesz. Jó, ez most nagy túlzás, de hogy ilyen nagyon durván, ilyen emocionálisra gondolta ezt technikailag is megvalósítani. Mondtam, hogy hát próbáljuk meg, most nem tudom, ha jó, ha nem. Aztán nem valósítottuk meg, mert vagy ezért, vagy azért ez így amúgy elmaradt, így ez a technikai kivitelezés, én úgy kicsit úgy látom, hogy ez nem is baj. És akkor szépen lassan kikristályosodott, hogy, és még mindig kristályosodik, de szépen lassan kikristályosodott az, hogy így mi is a törőn útnak mind a feladata, mind a célja, menete, főleg így ez a menete, ami ugye a második, harmadik után már úgy tényleg látszott, hogy be van, mint egy olajozott gépezet jól működik, ez amit így kb. Az előbb is elmondtam, előszervezésileg is nagyjából ugyanaz a történet. Kicsit elkanyarodtam a lényegtől, de remélem kielégítő volt a válasz. Igen, a másik kérdésem az lenne, hogy így elmondtátok, hogy akkor így hogy jött az ötlet, meg az egész Törjön útnak a működéséről beszéltetek. A másik kérdésem az, hogy mennyire nehéz, most nagyon rá fogok kérdezni, anyagilag megvalósítani ezt. Hogy állnak mellétek, kaptok-e támogatást, vagy van-e gázsi, vagy hogy kell elképzelni ezt az egészet? Ha meghívnak, akkor ez milyen formán tud lezajlani? Hogy kell elképzelni? Fején találtad a szöget. Kérem szépen. Nehéz. Nehezen, röviden nehezen. Jó, tehát, hogy nincs amit kertelni, öntsünk tiszta vizet a pohárba, mint olyan. Akármit akar az ember megvalósítani, ahhoz kell egy anyagi háttér. Bármennyire is szolgálat, vagy nem szolgálat.
Tehát, hogy el kell jutni valahova, oda kell autó, kell annak tankolni, kell enni, kell egy vizet venni a zenészeinknek legalább, jó, és még mindig csak a legalapabb létszükségletekről beszélek, és nem ilyen dolgokról, hogy hangtechnikát vásárolni. Jó, például. Tehát valahol, ha olyan helyre megyünk, például kell szállás. Igen, jaj, kell szállás, igen. Vagy ha olyan van, hogy megyünk turné jelleggel valahova így tovább. Nincsen a Törjön-útnak egy gázsia. Jó? Tehát, hogy nem mondjuk azt, hogy hogyha te nem tudsz X összeget adni, akkor hát sajnáljuk, nem tudjuk megvalósítani. Így is úgy is elmegyünk. Akárhova hívnak, vagy akármit szeretünk. Bocsánat, kicsit visszakanyarodván, a Törjön út célja az, hogy amellett, hogy nagyobbnál nagyobb városokba, vagy népesebbnél népesebb templomokba megyünk, nagyon fontosnak tartjuk azt is, hogy olyan helyre is eljussunk, ahova más, nem az, hogy nem menne el, nem erről van szó, csak ahol nincs ilyen. Tehát nem rengeteg, de jó pár helyen jártunk, olyan helyen, ahol nem hallottak például ifjúsági szentségimádásról például, vagy bármiféle ilyen számunkra nagyon alap közösségi élményekről, amit így mi a táborok során, fesztiválok során megtapasztalunk. Igen. És mindenhol az van, hogy szívesen fogadunk adományokat. Tehát ez sem titok. Jó, azért, hogy ez az egész hát az túlzás, hogy önfenntartó tudjon lenni, mert sokszor nem az. Az elmúlt időben, Istennek háláira jobban az, de tényleg ez a tényleg sokat imádkoztunk azért, hogy jöjjön ki nullába. Most tényleg az van, hogy kijön nullába, de ehhez az hozzájárul az, hogy mi is úgy csináljuk a költségeket, hogy kijöjjön nullába. Igen. Tehát minden Törjön út előtt egy héttel OP egy pontos költségvetést azt küldi a vezetőségnek. Azért, hogy tudjunk, hogy mivel mérlegelünk, azzal kapcsolatban, hogy jó, számítunk valamilyen szintű adományra, de hogyha ez valamiért nem jön össze, mert van, ahol nem jön össze, akkor attól függetlenül azt a pénzt ki kell fizetni. Igen. Jó? És akkor az egyesületnek a kasszájába nyúlunk mélyre, és onnan próbáljuk ezt kipótolni, de persze az sem végtelen, sőt. Most is nagy fejtegetésekben vagyunk így a napokban, ami ezt illeti. Viszont azt úgy megjegyezném, hogy például magyar állami pályázatokból Istennek hála a hangtechnikát, ha már például nem az, hogy az utat, vagy a kocsikopást, vagy mit tudom én, kaját, szállást, vizet meg tudjuk oldani, de azért hangtechnikának nagy részét például abból Istennek hála köszönjük, meg tudtuk vásárolni, vagy mindenféle más olyan eszközöket, amik úgy szükségeltetnek. Nyilván ezek kopó alkatrészek, és ezekből sose elég, ezt úgy azért technikusi sípkában is mondom, viszont látom azt, hogy kezdünk egyre jobban egy olyan víz fele, egy olyan cél fele haladni, hogy most már azért egy Törjön utat azért úgy szinte mindenestől le tudunk fedni, anélkül, hogy ezt kéne kérni, azt kéne kérni ismerősöktől. Igen. És nagyon fontos nekünk, tehát így mint technika, mint hangtechnika is, hogy a legjobb minőséget hozzuk. Meg is vannak, Istennek hála, a szakemberek, akik mellénk álltak, és jönnek velünk alkalomról alkalomra, hang, fény, vetítés, vizuál, tehát mindenféle szempontból bőven el vagyunk látva. Videó, így van, uraim. És törekszünk arra, hogy ezt a technikai arzenált, ezt minél inkább tudjuk bővíteni folyamatosan, és hogy lehetőleg minőségibb és modernebb felszerelésekkel tudjunk dolgozni, hogy valóban ne az legyen az akadály, hogy valami nem hallatszik tisztán, vagy nem úgy hallatszik, ahogy kell, vagy nem úgy látszik, ahogy kell, vagy bármi hasonló tudnánk ezt bőséggel taglalni, de nem biztos, hogy ennek van itt a helye, hogy lehet egy következő adásban beszélünk a technikai megvalósításokról is, de... Maradjunk annyiban, hogy jó sok tanuló lehetőségünk volt így megtapasztalni azt, hogy mi az, ami még mindig nem elég. Ez így van. És ez itt most nem az szól belőlünk, hogy nagyra vágyunk, hogy valami, hanem tényleg vannak helyzetek, amikor az, ami van, az tényleg nem elég. Viszont még egyszer mondom, Istennek hála, egyre jobban haladunk a cél felé, hogy legalább ezt a részét le tudjuk fedni,
és mindig törekedünk arra, hogy a Törjön út önfenntartó tudjon lenni. Igen. És hát nagy terveink vannak. Nagy terveink vannak a jövőre nézve. Nagy. Magunkhoz képest nagy lehet másoknak, ez nem jelentene akkora mérföldkövet. De hogy hány Törjön út volt eddig az elmúlt másfél évben? Sose tudom a számot. Mielőtt elkezdtünk, mielőtt ide lejutunk, kiszámoltam. 22. 22? 22. 22 az eddigi. És hány lesz még idén? Hát jelen pillanatban, amikor ezt az adást elveszünk, így ebből az évből van még egy olyan jó másfél hónap, ha nem tévedek, és az idén még ennek a felét biztosan megvalósítjuk, tehát az idén még 11-et ráhúzunk. Én ennek nagyon örvendek, nagyon hálásak vagyunk a megkereséseknek, viszont látom azt, hogy ez azért nem olyan könnyű. Tehát azért ilyen szinten ilyen sok emberrel, ekkora csapattal azért logisztika ezt kivitelezni. Tehát így a napjaim az elmúlt egy hétben úgy nagyjából arról szóltak, hogy ilyen telefon, olyan telefon, ide-hova, mikor, nem jó dátum, csere, ország egyik pontja, másik pontja, na, érdekes. Ajánlom másoknak is, hogy próbálják ki ezt a tevékenységet. Hogyha minden terv szerint halad, akkor már a minden más social media felületeinken, mire ez kikerül, akkor már lelántottuk a leplet. Egy részéről biztos. Egy részéről a történetnek, de akkor nevezd nevén, hogy mire is készülünk, és miért olyan intenzív nekünk ez az adventi időszak. Kezdem Ádámtól, Sévától. Tavaly jött egy olyan gondolat, talán tőlem, hogy milyen vagány lenne adventkor, azon felül, hogy így eljutunk elég sok helyre, úgy kicsit kitekinteni az anyaország fele, Magyarország fele, és ott tevékenykedni, vagy akár más magyar ajkú, magyar nemzetiségű városokba ellátogatni, és tavaly jött ez az ötlet, akkor meg is tudtunk valósítani egy állomást, így ebből. Az idén ebből azért már lett több, így az év során is, viszont cél az, hogy így az adventi szentidőben segítsük az embereket ráhangolódni az ünnepre, és ezáltal úgy döntöttünk, hogy az összes adventi hétvégénket és hétköznapunkat is rááldozzuk erre a szép projektre, és így el fogunk jutni, hát ha kronológiailag megyünk, Székelyudvarhely, és környéke? Igen, ez a legjobb szó. És környéke, tehát Hargita megye, lefedve elég sok helyszínt, Marosmente. Igen, Marosmente, Párcium, tehát a határmente, és Budapest, Debrecen, Budapest vonzáskörzete, Jócskán vonzáskörzete, igen. ezt talán mondhatjuk így, úgyhogy határon innen is túl lesznek állomásaink, amiket már nagyon-nagyon-nagyon várunk. Istennek hála az a visszajelzés, hogy mások is nagyon várnak minket, úgyhogy csapatjuk, és készülünk ezerre. A végéhez közeledve nekem az lenne az utolsó kérdésem hozzátok, hogy bár tudom, hogy sok baráti kötelék született így a Törjön utas dicsőítések során, de hogy tiétek honnan indult, vagy mi volt az a történet, amikor megismertétek egymást, és mi az, ami megerősítette a legjobban a barátságotokat? Hát ezt igazából már helyel közel azért érintettük, de az inkább nem is olyan távoli múlt, viszont azért ezt a kérdést már párszor így elbeszélgettük magunk között, és rájöttünk arra, vagyis a Tóbi emlékeztetett engem arra leginkább, hogy egy kicsit régebbre nyúlik vissza a mi ismerettségünk, és ez egy nagyon-nagyon jó, nagyon érdekes felismerés volt. Hát igen, te erre nem szoktál emlékezni, és mikor legelőször beszéltünk róla, nem emlékeztél, viszont én még
jó fiatal koromban, még középiskolában, Zsenge korodban. zsenge koromban, még középiskola alatt elmentem egy ilyen táborba, ahova mondták, hogy jönnek majd valaki előadók, akik nem is annyira, hát fogalmazhatok így idősek, mind így az átlag, amire számít egy középiskolás, hanem hogy elég fiatalok egyetemisták, és akkor jött Dani, meg többet magával keresztúrról. Igazából nem dolgoztunk közösen ott akkor, tehát erre hiszen emlékszem, hogy én egy másik ilyen műhelyen vettem részt egy párhuzamos oktatóval, viszont így egyébként idáig így visszanyúlik, ezen 2017-8 környéken. Olyasmi. Már úgy pontosan nem tudjuk, nem most volt. Bízok benned az ilyenekbe. És hát szakmáztunk akkor is leginkább. Tehát, hogy én azért voltam ott, hogy kicsit a zenecsoportnak az életével, zenével, dalszerzéssel foglalkozzunk, már amennyire lehet azokon a szinteken. És hát csak azt tudom mondani, és ezt sokszor szoktam mostanában, hogy milyen kicsi a világ, hogy kanyarodtunk vissza egymáshoz, és hogy mennyire gyorsan lehet változni, fejlődni, szituációba kerülni, aktivizálódni akár. És utána volt az egyik szabad egyetemen egy nagyon jó tapasztalatunk, amin közösen vettünk részt, ahova... Az is vicces volt. Igen, az is vicces volt. Ahova engem hívtak úgy, hogy menjek el egyet zenélni egy szentségimádást. Egyedül. Igen, én nem Fontos tudtam, része. hogy ott mi lesz, hogy lesz, és megérkeztem, és hát mondták, hogy hát ott vannak egy páran a kápolnában, és ott már próbáltok, vagy nem emlékszem pontosan, de hogy ott helyzetben voltatok, igen. És akkor így mondtam, hogy hello, what's up? Jöttem, és ott volt Ópi is többed magával, így egy kisebb csapattal, és akkor muzsikáljunk együtt, szolgáljunk együtt, és nagyon-nagyon jó felismerés volt az, hogy igen, első pillanattól egy nagyon stabil gitárost láttam benned, ugye ez elég szembetűnő, de ugye nem csak ebből a szempontból, hanem úgy a zenei, nem is tudom ezt, hogy fogalmazzam, az összhang megvolt. Tehát én nagyon azt éreztem, hogy nagyon-nagyon kellemes szolgálat volt, pont annak ellenére, hogy abszolút nem is hallottuk egymást azelőtt ilyen formán, vagy nem zenéltünk együtt. Hát azt is ne felejtsd el hozzátenni, hogy akkor omlott el a Silented, a Yamaha Silented. Igen, valóban. Ugyanúgy az alatt, a szentségimádás alatt. Valóban. Hát ott sok minden összejött, Igen. amit Igen. ki kellett bekelni. De hogy Magány volt. vagány volt, és jó visszagondolni, hogy ilyen múltra tekinthetünk vissza így együtt, hogy így érintettük bizonyos pontokon egymásnak az életét, és hogy most így együtt állhatunk, vagy ülhetünk itt, és beszélhetünk erről, és bízunk benne, hogy ennek is az, hogy itt ülünk, itt vagy máshol, de hogy ülünk, és beszélünk a mi megéléseinkről, tapasztalatainkról, ennek akkor lesz folytatása, ugyanis Tervben van. igen, nagyon bátran jelentem ki, hogy ez az első Törjön út podcast. Törjön út podcast felvétel, adás, vagy nem tudom, mire kell ezeket nevezni? Rész. Aminek lehet, ha majd lesz egy neve, de most ez a Törjön út podcast. Így van, és szándékunkban áll ezt folytatni, szóval hogyha eddig nem tettétek volna meg, akkor kövessetek be minket mindenhol is, YouTube-on, meg Instagramon, meg Facebookon, és mindenféle social media, meg a Kegy Egyesületet is, mert ott is felelhetőek vagyunk elég sok mindenben, mondjam így. Én borzasztóan hálás vagyok ezért a beszélgetésért, OP, és nektek is a megvalósításért. Nagy köszi mindenkinek. Én borzasztóan élveztem, viszont elfáradtam. Tudom, hogy mire akarsz ezzel utalni, viszont még annyit engedj meg azelőtt. Kérlek, hogy... Ez tipikusan az a rész, amikor az MD-ben kéne mondjak valamit, hogy OP elkezd így jelezni és mutogatni, és akkor megpróbálom kitalálni, de igen. Most nem kell kitalálnom, most mondom magamtól, hogy ahogy beszéltünk erről a turnészerű több állomásos, több helyszínes kavalkádról, hogy mondjam így, úgy arra kérlek benneteket, hogyha szeretnétek, hogy hozzátok is eljussunk, és még eddig a mi térképünkön, a ti településetek, ti templomotok, plébániátok, közösségetek nem került eddig fel, akkor
arra bíztatlak, hogy tényleg a lehető legbátrabban, mert az a tapasztalat, hogy igenis igény van a dicsőítésre, viszont sokszor azon megy el, hogy nem tudjuk, hogy és kit, és mit, és mikor. Úgyhogy itt megnyitnék egy nyílt fórumot, hogy vagy a mieinken, vagy a Kegy, vagy Törjön út bármelyik social media platformján a lehető legnagyobb szeretettel állunk elébe minden feladatnak, ha mondhatom ezt így, és minden új helyszínnek, új közösségnek. Úgyhogy bátorítunk erre. Így és akkor van. most már visszaadnám a szót. Jaj, jó. Hát akkor én csak annyit mondanék, hogy sziasztok!